Az előbb még arra indultál. Nem arra akart menni? Nem. Nem? De arra indult, csak azért, bocsánat. Teljesen jogosan. Jó, oké. Na. Ott eszkedik. Igen. Az a biztos. Ha nem mondasz semmit, akkor... Igen. Ugye? Na. Teljesen. Még ezt megiszom. Ezt? Be. Már csak. Oké. Most azonnal szek. Bocsi, ne haragudj. Nem baj, Szili. Ja, ugye? Szeretjük egymást. Szeretjük hát. Ugye? Szeret. Persze. Jó van. Na, ennyi. Nekem ennyi elég. Majd mi meg na jó van. Szia! De ön arra lakik. Nem arra ment? Hol lakik? Nem arra lakik? Most jön a... Nem arra lakik? Arra lakik. De Szia, Szili! de arra lakik! Szia, Szili! Hello! Szia! Szia! De arra lakik! De ne, a másik oldalon lak Szili! Szili a másik oldalon! A másik oldalon vagy?